Palánki Ferenc Debrecen nyíregyházi megyés püspök celebrált szentmisét szombat délután Pócs Petri római katolikus templomában. Ez már a 10. alkalom volt, hogy a településen ebben a formában emlékeztek meg a kommunista diktatúra áldozatairól. 1948. június 3-án Pócs Petri a kommunista koncepciós perek áldozata lett. A templomból kijövő hívek aznap a katolikus iskola államosítása ellen tiltakoztak, amikor az ellenük kivezényelt rendőrök egyikének a kezében dulakodás közben elsült a fegyver, kioltva ezzel életét. A korabeli hatalom a balesetet gyilkosságként értelmezve példát akart statuálni. Kivégezték Királyfalvi Miklós jegyzőt, Asztalos János plébánost pedig szintén halálra ítélték, de másodfokon ezt életfogytiglani börtönre enyhítették. Sokan további súlyos büntetéseket kaptak, a községet pedig a kommunista vezetés évtizedekre megbélyegezte. Az volt a bélyegük, hogy rendőrgyilkos falu emlékeim szerint. Nem is értettük, hogy mit jelent ez, mi gyerekek, de a tanulmányaink során világossá vált ez. Ez egy megbélyegzés volt a kommunisták részéről. Azért, mert kiálltak a település egyházi iskolája mellett. Mi a mai napon emlékeztünk Asztalos János plébános atyára és 18 társára, akit a Rákosi diktatúra elítélt. Nemes cselekedetökért, mert próbáltak védekezni, és próbálták megvédeni az iskolájukat. Ugyan időben egyre távolibbnak érződik a kommunizmus, sosem szabad elfeledni, hogy a Szovjetunió és csatlós államainak rendszerei több mint 100 millió ember életét követelték. Erről már Sesztákosz Kára vármegyei közgyűlés elnöke beszélt. Hangsúlyozta, napjainkban is léteznek olyan új erőszakos ideológiák, amelyek nagy veszélyeket rejtenek. Mi sokkal pontosabban érezzük az Európa nyugati felén egyre súlyosabb méreteket öltő vallásellenesség, keresztényellenesség, alapvető gazdasági, kulturális, sőt biológiai tényeket megtagadó izmusok, ideológiák előretörése, az úgynevezett gender és woke ideológiákról talán már hallottak, és hát a liberalizmus is teljesen kifordították, és kizárólagosságra törekvő ideológiává tették. Ezek az ideológiák nem mások, mint a kommunista kísérlet visszatérésére tett újabb és újabb erőfeszítések. Legyen megáldva és megszentelve ez a keresztút, és mindazok, akik itt hívő lélekkel imádkoznak, az Atyának. A szentmisét követően megáldották a templom szomszédságában lévő Golgota emlékparkot, és átadták az oda vezető keresztutat, amelynek stációin Bíró Lajos Munkácsi díjas szobrászművész alkotásai láthatóak. A keresztutat az a Jézus kínszenvedését fejezi ki, mint mindenhol. Nem érhet fel a pócsbeti nép szenvedése a Jézus szenvedésével, de úgy gondoljuk, hogy nekünk erről is meg kell emlékezni, és minden domborműben, aki azt le tudja olvasni, tud belőle olvasni, benne van a pócsbeti nép szenvedése is. A szombati szentmisével egybekötött megemlékezésen megkoszorúzták Asztalos János plébános római katolikus templom falán lévő emléktábláját, majd a polgármesteri hivatal épületén lévő Királyfalvi Miklós emlékhelynél is fejet hajtottak a résztvevők.